Nagyon régen találkoztunk Balázsral, legutóbb Kecskeméten, még augusztusban, a szezon elején, amikor 4 vereséget szenvedett Zsinórban a Győr labdarúgó csapata, és talán sokan elhamarkodottan jelentették ki, hogy megvan az első kieső jelölt, ráadásul a te pozíciód is veszélyben volt akkor, ha jól emlékszem. Most pedig ott tart az együttes, hogy az előkelő 4. helyért küzdhet. Újoncként az NB1-ben. Minek köszönhető, vagy kinek köszönhető ez a fantasztikus formajavulás? Hogyan lehetne ezt az elmúlt időszakot, ami nem rövid, 6-7 hónap, összegezni néhány mondatban, Balázs? Hú, hát ez hosszú időszak, tényleg ez jó, hogy 3-4 évről beszélünk, több mint fél év, tehát rengeteg minden változott, rengeteg minden történt, és az tény, hogy a bajnokság eleje az nagyon nem jól sikerült a számunkra. Nyilván aztán sok minden változott, új játékosok érkeztek, jött egy válogatott szünet, amin össze tudtuk kovácsolni a társaságot, aztán produkáltunk egy elég jó őszt, igaz a vége egy kicsit ilyen felemásra sikeredett, viszont a téli felkészülés és a tavaszi szezon ez egyenlőre mondhatjuk, hogy jól alakul. Olyannyira, hogy ebben a naptári évben veretlen az együttes az NB1-ben, verhetetlennek tűnik az éllovas számára is? Senki sem verhetetlen ebben az NB1-ben, senki sem, talán a Ferencváros kivéve. Milyen taktikával léptek pályára? Tudom, ebből nem sokat lehet elárulni. Hát olyannal, hogy megpróbáljuk megnehezíteni a Puskás életét minél jobban, és nyilván a legjobb eredményt tudjuk elérni.